Sziasztok! Én Alex vagyok, és itt egy újabb videó! Ez már a Sonic Boomról! Win big prizes! Nekem nem kell! Figyelj! Már 19. level. Shadows Run. Nekem már megvan Shadow, nekem már minek? Én már átmentem ezt az egészet. Egyszer. Na menjünk. Nekem mindenki megvan, csak az új fiú nincs meg. Megmutatom. Eggman. Jó, nem látom semmit. Ne. Hopp. Na. Júj. Rosszul csináltam valamit. Ne. Jaj, rosszul ugoltam. Ez meg mi? Monster Legends. Egy kicsi májom. Mindenkit szétver, csak őt nem. Egy kicsit teszik. Most már sokkal erősebb. Erősebb vagyok. Ez. Szuper, na menjünk. Hát nem tudom mit. Ja, ez történik így, igen. Az igaz. Jó, miért mentem ide? Mindegy. Nem kell mindig csak Shadow-val menni, mehetünk Sonic-kal. Eggman! Itt lakik az Eggman. Hopp. Gyorsan, ne! Ne! Ez már... Ahogy semmi. Jaj, milyen buta vagyok. Ez ki? Ilyenek van nekem, mindenki megvan. Ez az, mindenki egészen, ez meg valami új fiú. Megnézem a leveleket. Felmegyek egészen. Itt tudjuk ezt az új fiút megvenni, vagy akkor tudjuk meg az új fiút. Nincs csak 19. level vagy. Mindent megcsináltam. Még egyet csinálok és...
vége a videónak. Bocsánat, most nem akarok nagyon videózni, de vagy csináljunk többet. Vagy még egy kört megcsinálok, ezt és még egyet. Tudom, hogy azok több perces videókat csinálok. Na nem mindenki, de sokszor valaki csinálja úgy. De most nem akarok nagyon videózni nekem. Tél fel, most menjünk. Megy a tévé, csak lehankítottam. Megy a Gumball csodálatos világa. A Cartoon Networkön. Most már úgy látom, hogy kezdek gyorsulni, de vagy nem tudom. De biztos. Na végre. Na. Jó. Most menjünk Shadow-val, mert ilyen izében szeretek Shadow-val menni, de utána biztos tetszem Sonicot. Vagy még egyszer Terraszot. Shadow a legjobb. Na nem a legjobb, hanem nekem tetszik nagyon. És szerintem a legis jobb. Jej. No, nem egészen. No, nem egészen, hanem ebben a játékban, hogy erős. Milyen erős ebben a játékban. Júj, nem tudtam semmit csinálni, és nem tudtam, mit kellett csinálni. Most megyek még egyet. Na, hanyadik vagyok? Még mindig 7. Na, menjünk. Hopp és bum. Hopp, hopp. Sup, sup, sup. Jó, hát. Igen, meg fogok videózni. A League of Angels. Meg fogok elülni is még a Drumlago, a Soccer Blues, ami most nemrég csináltam azt a videót. De még, no, fogok még a Clash Royale-t is biztos. De nem tudom, azután nem meglássuk, de a Clash Royale-t fogjuk. Hagyandik vagyunk. Akkor ennyi volt már a videóból. Sziasztok!